Jó napot kívánok! Gajdics Krisztián vagyok, bőrművesmester. Én pedig Benedek Immel Krisztina, színésznő, rendezőasszisztens, és hát ilyen kulturális rendező is vagyok, szervező. És milyen volt a koncert számokra? Egy olyan kivételes minőségű koncertet láthattunk, amit én igazából utoljára csak Baskiriában éltem meg. Ott igen, voltam a Népművészetek Olimpiáján, mint egyedüli magyar bőrműves. És egy ilyen nemzeti kulturális delegáció keretén belül, és aztán ott zenélgettem, dorongoltam, meg énekeltem a helyiekkel, és ott jobban megismertem a kultúrájukat, és ott találkoztam először élőben, ilyen minőségű zenével, és azóta is, hogyha otthon sütögetünk, akkor általában ilyen zenét kapcsolok, mert ez nekem szívügyem, meg én nagyon-nagyon szeretem. Meg magát a torokéneket is rendkívül nehéz, ez a hangképzés, és az, hogy ilyen hangszerhasználat. Ilyen virtuózitást nagyon ritkán látni, hogy ennyiféle hangszeren ilyen magas minőséggel játszani. Nagyon köszönöm. Hát igen, nálunk nagyon sokszor szokott ilyen zene lenni, és amikor megláttam, hogy én itt dolgoztam a színházban, és szoktam nézni a programot, hogy mik szoktak lenni, mi van, és megláttam, hogy a Turán itt Debrecenben, ez komoly, otthon szoktuk hallgatni, de hát nem is gondoltuk volna, hogy valaha hallhatjuk élőbe. Természetesen első utam az volt, hogy bejöttem a színházba, és egyből jegyet kértem, és hát szerintem én soha nem hallottam élőbe ehhez hasonló zenét, ami ilyen precizitást, tehát olyan mérnöki pontossággal játszanak, olyan ösztönből, ami már így, ha belegondolok is, kiráz a hideg, hogy az ösztönt ennyire precízen és ilyen tényleg több szólamban átvenni a ritmikákat egymástól, mint hogyha nem is tudom, invenciókat játszanának. Ez valami mese, tényleg. Én opera rendezésekben vettem részt, mint rendezőasszisztens, és hát ilyen szempontból zeneileg én teszem le a kalapom tényleg őszintén, hogy csak így figyeltem, hogy mi történik. Most már sokszor fel se fogtam, hogy most hogy honnan jön ki a hang, és akkor hogy megy át, és fú, eszméletlen, hogy... Hát sajnálom, hogy vége lett a koncertnek, ezt tudtam volna hallgatni még a világ skétét, legszívesebben buliztam volna rá. Az biztos. Én is így így jártunk a székbe. Mert az egésznek a lüktetése. Tényleg olyan ősi ösztönöket hoz ki az emberből. És lovaglás közben ott megvan a vágta, a lépésnek, és mindennek a tempója, és ugyanúgy átérzik a zenén keresztül ez az egész, és eszméletlen jó, és azok a finomságok, hogy egy nagy, erős dobot is, hogy hányféleképpen tud megszólaltatni, hogy milyen átmenetek vannak, hogy megvannak azok a... És a crescendókkal, decrescendókkal hogy játszanak folyamatosan erős halk, és minden olyan... Ezt otthon folyamatosan, szerintem még 2 napig fogjuk folyamatosan hallgatni és elemezni, hogy mit történt ebben az enyében. Ez felfoghatatlan számunkra legalábbis. Nálunk nem ennyire színes ez a hangszerjáték. Szóval van egy pár, ami nagyon klasszikus hangszerünk, viszont ezek a váltások, hogy egy dalon belül 2-3 is van, hogy teljesen a hangszerhasználat is megváltozik egy dalon belül, a ritmikák is megváltoznak egy dalon belül, annyi szín van benne, olyan, mint hogyha egy történetet úgy elmesélne egy pár perc alatt, hogy benne van minden emóció, a boldogságtól, a szomorúságig, az izgatottságig, hogy volt olyan, hogy azon vettem észre magam, hogy izgulok, hogy vajon mi fog történni. Olyan volt, mint a mesélt volna a zene. Hát igen. Meg igazából az, hogy a mi zenénkben is benne van, de tájegységenként változó, főleg az ősibb, régebbi, vagy inkább úgymond ilyen elmaradottabb régiókba, amik konzerválták a kultúránknak a gyökereit.
mint például Gyimesbe, a gyimesi zenébe. Igen, az Erdélyben van, igen, nem tudom. Erdélynek egy gyönyörű hegyi szegletébe. Igen. És ott, ez egy ütős ütőgardon, ahol tépik a bélhúrt, és utána mellette van a hegedű, ami meg ugye viszi az egészet, de nagyon erősek az énekek is. És annak a lüktetés egy kicsit hasonlít. Sokszor belegondoltam én is, hogy ott vannak igen ezek a sámándobok, hogy nekünk is vannak sámándobjaink, hogy igen, és egy kicsit fáj az, hogy mi ennyire kiművelődtünk, mert valahol nagyon mélyen mi úgymond rokonok vagyunk, és hogy mi onnan jöttünk, Ázsiából jöttünk. Ez a finnugor dolog, ez egy szerintem vadalság. Igen, és az, hogy igen, a kereszténység bejövetele előtt nekünk ugyanúgy megvoltak ezek a hát a naphoz imádkozó zenéink ugyanúgy, meg ezek a kulturális szokások, amik kihaltak. Azt kell mondjam, hogy kihaltak. Nagyon kevesen vannak, akik még ezt tudják, vagy csinálják. Igen, és elveszett, vagy ez az elfeledett kultúránknak egy gyökere. Igen, szerintem. Igen, és vágyunk oda is. Baskíriában volt egy idős ember, és odajött, és magyarázta, hogy mi régen így, hogy testvérek voltunk. Igen. És ugyanúgy a kultúránknak a gyökereibe a hunok, a szkíták, a szarmaták ugyanúgy jurtába laktak, és ugyanúgy reflexíjakat használtunk, és megvoltak közösek a motívumaink, nagyon sokféle hasonlóságban, ugyanazok a viaskodó pusztai állatok jelennek meg, akár az ősi tetoválásokban is, ami az élőbőrnek a díszítése. És mesélted, hogy terítenek egy üres terület, igen, megvan. A hazatérő magyarok. A hazatérő magyarok. Nagyon köszönöm szépen. Hát, nagyon jó, hogy hallgatni ilyen őszinte interjút, nagyon jó érzés volt nekem is, és írtam is.